Két világháború közötti Magyarország kulturális élete a századforduló időszakához hasonlóan sokszínű volt, és a műveltség alapját megteremtő oktatáspolitika kiemelt figyelmet kapott a horthy korszakban. Az oktatás ügye a vallás- és közoktatásügyi miniszterekhez tartozott, akik a dualizmus időszakában kialakult iskolarendszert fejlesztették tovább. Előbb a jogi végzettséget szerző és az államigazgatás különböző szintjein dolgozó gróf Klebersberg Kuno viselte ezt a tisztséget 1922 és 1931 között. Majd őt Hóman Bálint történész, egyetemi tanár, a Széchenyi Könyvtár, majd a Nemzeti Múzeum főigazgatója követte, aki 1932 és 1942 között irányította a minisztérium munkáját. Mindkét miniszter kiemelt fontosságúnak tekintette az oktatást, a tudományt és a kultúrát olyan területeknek, amiknek nemzetpolitikai jelentősége van. A megkülönböztetett figyelemnek az a kormányzati felfogás volt az oka, ami a trianoni békeszerződés aláírásával csak a politikai vezető szerep elvesztését ismerte el a Kárpát-medencében, de a magyar nemzet kulturális fölényét nem. Ezt a fölényt a politikusok egy olyan természetes oknak tartották, amivel a magyarok a honfoglalás óta rendelkeztek, és a Kárpát-medencében élő népek összefogását, egységét 1000 éven át ezzel biztosították. A két világháború közötti időszakban a revíziós célok miatt volt fontos a magyarság kulturális fölényének megőrzése a Kárpát-medencében. Az oktatás, a tudomány és a kultúra ezért kapott kiemelt figyelmet a horthy korszakban. Az oktatás és a kultúra fejlesztéséhez szükséges pénzügyi források végig biztosítva voltak, és ez az állam éves költségvetésének a mai nézőpontból is rendkívül magas, körülbelül 10%-át jelentette. Az egyik legfontosabb feladatnak gróf Klebersberg Kuno és Hóman Bálint is az alapismereteket és alapműveltséget nyújtó népiskolai oktatás fejlesztését tartotta. Az új trianoni határok miatt a népiskolák száma 67%-kal csökkent, a tanítók létszáma kevés volt, az új határokon belül élők között az írni-olvasni nem tudó analfabéták aránya viszont 15% volt. A kormány a törvény erejénél fogva megerősítette a 6 és 15 év közötti gyermekek iskolalátogatási kötelezettségét, majd a gazdasági konszolidáció után a miniszterek irányításával egy átfogó fejlesztési programot valósított meg. Az első szakaszban országszerte több mint 1000 népiskola, több mint 3500 új tanterem és szükség esetén tanítói szolgálati lakások épültek. A korszak végére több mint 20%-kal nőtt a népiskolák és a tanítók száma is. Az iskolakerülők és az analfabéták aránya már az 1930-as évekre jelentősen csökkent. Az írni-olvasni nem tudók 7%-os aránya az összlakosságban a kelet-európai összevetésben nagyon kedvező volt, és megközelítette a nyugati országok színvonalát. A hatosztályos népiskolai képzésre egyrészt egy 2-3 éves ipari, kereskedelmi szakoktatás, a tanonc képzés épült, aminek az elvégzése viszonylag fiatalon lehetővé tette a munkába állást. A továbbtanulni szándékozó diákokat a népiskola első 4 osztálya után a népszerű, 4 osztályos polgári iskolák valamelyikébe irathatták be. A polgári iskolákra épülő középiskolai oktatás többféle iskolatípusból állt. Léteztek a felsőkereskedelmi iskolák, élőnyelveket és természettudományos műveltséget adó reáliskolák, klasszikus műveltséget közvetítő humángimnáziumok, modern humánismeretanyagot és élőnyelveket tanító reálgimnáziumok. Ezeknek közös jellemzője az volt, hogy a különböző ismeretanyag ellenére a tanulmányokat lezáró érettségi bármelyik magyar felsőoktatási intézménybe felvételre jogosított. 1934-ben ezen a rendszeren úgy változtattak, hogy a különböző típusokat megszüntették, és bevezették az egységes középiskolai képzést. A középiskolai oktatás egyenletes tempóban fejlődött a korszakban, és hagyományosan erős, nyugat-európai színvonalú maradt. A 10 és 18 év közötti fiataloknak ezekben az években körülbelül 10%-a járt középiskolába, míg a nagy háború előtt csak kevesebb, mint 3%-a. Az 1920-as években mindhárom alapvető iskolatípusban, a népiskolában, a polgáriskolában és a középiskolákban is új tanterveket vezettek be. A változtatás a megszokott tantárgyfelosztást vagy az óraszámokat nem érintette, inkább a tanítás tartalmára és a nevelés szellemére vonatkozott. A politikai konszolidáció és a trianoni béke utáni új helyzet miatt nőtt a világnézeti politikai nevelés jelentősége. Az iskolákban erősíteni szerették volna keresztény és nemzeti szellemiséget,
ami az irredenta nézetek kialakítását jelentette. A tanítási nap például minden iskolában rövid imával kezdődött el és fejeződött be, ami napról napra a sokat szenvedett, megcsonkított Magyarország szükségszerű feltámadására emlékeztette a tanulókat. A keresztény szellemiség erősítésére kedvezően hatott az a körülmény, hogy az egyházak, elsősorban a katolikus egyház iskolafenntartóként erőteljes túlsúlyban maradt. A kormány által finanszírozott iskolaépítés ellenére az 1937-38-as tanévben a magyar állam az elemi iskoláknak csak 19%-át, a középiskoláknak csak a 35%-át, a polgári iskoláknak csak 40%-át működtette. A vallásos és nemzeti szellemű nevelésre, valamint a fiúk testedzésére a tanórákon, illetve az iskolán kívül is nagy gondot fordítottak a korszakban. Az iskolán kívül két nagy szervezet gondoskodott erről, az egyik a Cserkész, a másik a Levente mozgalom volt. A Cserkész mozgalom 1908-ban indult el Angliából, ahol a brit gyarmatbirodalom egyik katonatisztje a katonai kiképzés bizonyos elemeinek átvételével egy fiataloknak szóló nevelési programot dolgozott ki. Az ezt tartalmazó Scouting for Boys című könyv megjelenése után gyorsan népszerűvé vált, és a világ minden táján spontán módon sorra alakultak meg a cserkész csapatok. A cserkész mozgalom Magyarországon a háború után terjedt el, és 1924-ben 15 000, 1930-ban már 45 000 tagja volt. A cserkészek programja elsősorban a középiskolásoknak szólt, ami kiegyensúlyozott, vallásos, jó fizikumú, életre való és gyakorlatias fiúkat akart nevelni. A cserkészek egyenruhát viseltek, őrsökbe, rajokba, csapatokba tömörültek, életformájukhoz hozzátartozott a tisztelgés, a táborozás, a felderítés és a különböző hadijátékok gyakorlása. A Levente mozgalom ezzel szemben egyedi magyar intézmény volt, amit a testmozgás fontosságának felismerése és a trianoni békeszerződés általános hadkötelezettségre vonatkozó tiltása hívott életre. Az 1921-es Levente törvény minden 12 és 21 év közötti fiút kötelezett arra, hogy hétvégenként tényleges vagy tartalékos tisztek irányításával testedzést végezzen, menetgyakorlatokon vegyen részt, és megismerkedjen a fegyverhasználat alapjaival. A keresztény egyházak képviselői üdvözölték a vallás szerepének társadalmi erősítését támogató kormányzati szándékot, aminek az a megfigyelés volt az oka, hogy az emberek egyre jobban távolodtak el a keresztény életmódtól, és a századforduló óta az egyház az élet számos területén visszaszorult. Az oktatáspolitikai szemléletváltozás azzal a reménnyel kecsegtetett, hogy megvalósulhat egy keresztény újjászületés Magyarországon. Néhányan azonban azt is látták, hogy ehhez a modern viszonyokhoz jobban alkalmazkodó egyházra, vagyis belső megújulásra is szükség van. Ezt a nézőpontot legkövetkezetesebben és legnagyobb hatással Prohászka Ottokár székesfehérvári püspök képviselte. A püspök nagy hatású beszédjeivel és írásaival a magyar keresztény szocializmus legjelentősebb képviselője és a 20. századi katolikus megújulás programadója lett. Írásai máig hatóak és elgondolkodtatók, viszont nyíltan vállalt antiszemitizmusa miatt nem mentesek az ellentmondásoktól. A magyar felsőoktatás a népoktatáshoz hasonlóan kiemelt támogatásban részesült, amit meghálálva európai színvonalon működött és kiemelkedő eredményeket ért el. A szerkezeti átalakítás részeként az elcsatolt területekről átköltöztették a nagymúltú felsőoktatási intézményeket, és a meglévő egyetemeket továbbfejlesztették. Így került a Pozsonyi Egyetem Pécsre, a kolozsvári Szegedre, a Selmecbányai Sopronba. Az egyetemi és főiskolai hallgatók száma a háború előtti létszámhoz képest nőtt, általában 13-14 000 fő körül mozgott. Az ország legnagyobb intézménye a Mária Terézia engedélyével még a 18. században Nagyszombatról Budára költöztetett egyetem volt, amit 1921-től Magyar Királyi Pázmány Péter Tudományegyetemnek neveztek. Ennek az intézménynek majdnem annyi hallgatója volt, mint az összes többinek együttvéve. 1920-ban a Teleki kormány idején fogadta el a Nemzetgyűlés a Numerus Clausus, vagyis zárt számelnevezésű törvényt, ami előírta, hogy egyetemekre és főiskolákra a nemzetiségek csak országos számarányoknak megfelelő arányban juthatnak be. Ez a törvény egyértelműen antiszemita jellegű volt, mert a célja a zsidó származású hallgatók felvételének korlátozása volt. Elfogadásával a leendő értelmiség keresztény jellegét kívánták erősíteni. A felsőoktatásban a jog és államtudományok túlsúlya a jogászhallgatók 30% feletti arányában mutatkozott meg, akiknek a többsége az államigazgatás vagy a közszolgálat területein helyezkedett el.
A műszaki egyetem és az orvoskarok magas színvonalát a szigorú tanulmányi fegyelem és számos kitűnő professzor biztosította. Közülük az egyik legsikeresebb a Szegedi Egyetem kutatóprofesszora Szentgyörgyi Albert volt, aki a jótékony hatású C-vitamin előállításáért és orvosgyógyászati bevezetéséért 1937-ben Nobel-díjat kapott. Kollégái közül később hasonló hírnévre tett szert Bai Zoltán elméleti fizikus, a radar feltalálója, és a Budapesti Tudományegyetem másik két professzora, Fejér Lipót matematikus és Békési György biofizikus, aki a belső fül ingerlésének fizikai mechanizmusával kapcsolatos felfedezéseiért szintén Nobel-díjat kapott, igaz jóval a II. Világháború után már az Egyesült Államokban. Az egyetemi és főiskolai képzéshez egy új ösztöndíjrendszert is bevezettek, ami a tehetséges hallgatók és a fiatalabb kutatók külföldi tanulmányútjait támogatta. Ezt különösen gróf Klebersberg Kuno szorgalmazta, aki a magyar tudósok és művészek nemzetközi tájékozottságát és a középiskolai nyelvtanárok nyelvtudásának tökéletesítését nagyon fontosnak tartotta. Ezt egészítette ki, hogy 1927-től Európa jelentősebb városaiban magyar intézeteket hoztak létre, amelyek hálózatként működve a magyar kultúra külföldi terjesztéséért és a külföldre érkező magyar ösztöndíjasok munkájának támogatásáért voltak felelősek. A világszerte alapított intézetek közül a legnagyobb jelentőségre a mai napig működő bécsi és berlini Collegium Hungaricum tett szert. Az első világháború és a trianoni trauma ellenére folytatódtak az irodalmi és a kulturális tendenciák Magyarországon, ami a kiváló szépírók egymást követő nemzedékeinek köszönhető. Az irodalmi életben a modernséget egyértelműen az 1908-ban indult Nyugat című folyóirat képviselte, ami színvonalas írásaival továbbra is a polgári liberális gondolkodásmódot népszerűsítette. A fontos írók többsége kapcsolatban állt a Nyugattal, akiket írói pályájuk kronológiája alapján nemzedékekbe sorolnak. A Nyugat első nemzedékéhez tartozott például Babics Mihály, Móricz Zsigmond, Kosztolányi Dezső, Karinti Frigyes, Juhász Gyula és Tóth Árpád. Az őket követő nemzedékeket Szabó Lőrinc, Radnóti Miklós, Vörös Sándor és Ottlik Géza alkotta. A politikai rendszer jellegéből adódóan erősödött meg a nemzeti értékeket hangsúlyozó, hagyománytisztelő irodalmi konzervativizmus, aminek egyértelmű vezéregyénisége Herceg Ferenc lett, aki sorra írta a romantikus, idealizáló történelmi regényeit és színműveit. A konzervatív nemzeti és a reformpárti polgári demokratikus szemlélet szembenállása alapján bontakozott ki a művészek között a népi urbánus vita, mely hosszú évtizedekre témát adott az irodalmi közbeszédnek. Látványos eredménye volt a két világháború közötti időszaknak, hogy a kispolgárság és a szervezett munkásság révén a társadalom sokkal szélesebb köre vált olvasóvá, és megnőtt a könyvek iránti kereslet. A népszerűségi listát az úgynevezett filléres és pengős szerelmi történetek, detektív és kalandregények vezették, de a szépirodalmi és tudományos szövegek is nagyobb olvasótáborra tettek szert. Az igényes filléres ponyvaírók között említhető P. Howard, azaz Rejtő Jenő, akinek 1938 és 1942 között megjelenő Idegen légió sorozata hatalmas népszerűségre tett szert. Az irodalmat olvasóknál is nagyobb arányban nőtt az újságolvasók száma, amit segített, hogy a hírlapokat és folyóiratokat a Magyar Királyi Posta is terjesztette. A napilapok között a legnagyobb olvasótábora az S nevű bulvárlapnak volt, amit 150 000 példányban adtak el. De népszerű volt a Herceg Ferenc által szerkesztett, képekkel gazdagon illusztrált Új Idők című irodalmi hetilap is, aminek 30 000 előfizetője volt. A fejlett világhoz hasonlóan a két világháború közötti Magyarországon is a legnépszerűbb szórakoztatóipari ágazat a filmvetítés volt. 1935-ben a kizárólag filmvetítésre használt épületek, vagyis a mozik száma országszerte már közel 600 volt. Az olcsó megfizethető mozijegyek pedig bárki számára elérhetővé tették a rendszeres délutáni és esti vetítéseket. A bemutatott filmek többségét kezdetben a külföldi gyártók szolgáltatták, kevesebb magyar játékfilm készült, 1931 és 1938 között viszont már 132. Ebből az időből a két legsikeresebb magyar hangosfilm, a Hippolyta Lakály, ami minden idők egyik legnépszerűbb magyar filmvígjátéka, a másik pedig a Meseautó, ami igazi kassza siker lett. Az 1938-ig gyártott filmek zöme hollywoodi stílusú nevettető vígjáték vagy happy end-del végződő szerelmi történet volt. A leghíresebb színésznők és színészek Tura Ida, Dajka Margit, Tolnai Klári
valamint Jávor Pál, Páger Antal és Csortos Gyula voltak. A szórakoztatás másik forradalmilyen új eszköze a rádió volt, ami hírközlésre és ismeretterjesztésre is alkalmas volt. A rendszeres rádióközvetítések 1925-ben kezdődtek el Magyarországon. A fejlődést jól szemlélteti, hogy ekkor 10 000 készüléket tartottak nyilván, a korszak végén viszont már 419 000-et. A rádiós közvetítések tartalmát a politikai üzenetek közvetítése, az ismeretterjesztés és a szórakoztatás szempontjai jellemezték. Az utóbbi vitathatatlanul legnépszerűbb műfajai a népies műdal, vagyis a magyar nóta és a cigányzene voltak. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!